András! hogy rendezvényük jogsértő nem bejelentett. Ezért a törvény nevében felszólítom Önöket jogsértő magatartásuk abbahagyására, a helyszínről való távozásra. Felszólítom Önöket, hogy a területet a Kecskeméti utca irányába hagyják el. Amennyiben a felszólításnak nem tesznek eleget, rendőri kényszerintézkedésre és tömegmozgatásra kerül sor. Hölgyeim és uraim, a rendőri csapaterőparancsnokának nevében felhívom figyelmüket, hogy rendezvényük jogsértő nem bejelentett. Ezért a távozásra a területet a Kecskeméti utca irányába hagyják el. Amennyiben a felszólításnak nem tesznek eleget, rendőri kényszerintézkedésre és tömegmozgatásra kerül sor. Felhívom a sajtóképviselőinek figyelmét, hogy a rendőri intézkedés helyszínét a Kecskeméti utca irányába